Szevasztok srácok, én Halló Király vagyok, és ebben a videóban eljöttem egy mapra, amin csak én játszok egyedül, privát partin, és szerintem ez egy olyan map, hogy hát Taihan, vagy nem tudom, hogy kell mondani, olyan map, hogy ilyen házat kell építeni, és na az van, hogy itt van a pénz machine, ATM, igen, és akkor most ültettem egy csomó pénzt már, 2.062.062, és most éppen vettem egy kocsit, egy Lamborghini, még egy Lamborghini, Bugatti, és egy McLaren, nem tudom milyen autó. Most ezt a 2 milliót most nem akarom begyűjteni, hanem inkább nem mutatom a házat. Na, akkor itt van ugye a bejárat, itt látjátok. Úgyhogy most itt bemegyünk a bejáratnál, és most éppen futunk, itt van egy akvárium, itt van a parkoló, itt van a gaming room, vagy nem tudom. Utána itt van a medence, nagyon szép. Utána ott vannak még kiállított kocsik, itt van egy nappali. Utána ott van, igen. Jó, és akkor felmegyünk az emeletre. Na, akkor itt van ugyanúgy egy nappali, vagy egy szoba. Utána itt van egy safe, amiben majd lehet venni goldot, aranyat, és itt van még ilyen, nem tudom, raktár, helység, nem tudom mi, ilyen kincsőrző hely. Igen, itt van egy mozi, egy színház, egy jó nagy erkély, felugrottam, nem baj. Itt van még egy szoba, igen. Jó, itt van itt egy Bugatti. Itt van a gaming room, a teljes rendes gaming room. Nem tudom, úgyhogy miért lebeg az egész, úgyhogy, de nem tudom. Srácok, annyi pénzem van, ahogy látjátok. És hogy ja. De nem sokára több lesz, na. Akkor itt van még egy hatalmas kilátó. Itt van a tényleg, itt van a raktárhelység, itt a szép, igen. Utána felmegyünk a harmadik emeletre. Itt még nem fejeztem be semmit, már itt még csinálom az egész helyet. És most srácok, mutatom nektek, hogy messziről milyen komolyan néz ki. Úgyhogy ja. Most leugrunk. Igen, és akkor srácok, így néz ki az egész. Utána legugolok, hogy lássátok. Szóval így néz ki az egész. Ja. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek azt a videót. Én Halló Király voltam. Addig is. Sziasztok! Nagyon szép napot, hello!